Köszöntöm nézőinket! Önök a minden hétköznap jelentkező Buda Kalász Ma című hírmagazinunkat látják. Következzenek legfontosabb híreink röviden. Pumpapálya. Új sporteszköz vár a budakalászi bringásokra, rolleresekre, bőrkorisokra a lámfonó területén. Állati jó gyógytorna. Kutyafizioterápiás sikertörténetek a foglalkozás hatására járásképtelen kutyák újra négy lábra álltak. Takarékoskodjunk! A vezetékes ivóvíz takarékos használatára szólította fel a lakosságot a Dunamenti Regionális Vízmű ZRT. Az idei közösségi költségvetésben a budakalásziak egy sportudvar kialakítását tűzték ki célul. Az élményparkot a lenfonó területén alakítják ki, amelynek első üteme egy mobil pumpapálya. A hivatalos átadóra július 11-én csütörtökön délután 4 órakor kerül sor. A sporteszköz a budakalászi civileknek köszönhető, akik a Magyar Kerékpáros Turisztikai Szövetségen keresztül idehozatták a pályát, melyet használhat minden érdeklődő szeptemberig, reggeltől egészen napnyugtáig. Péter Fi Gábortól, a polgármesteri kabinetvezetőtől megtudtuk, milyen tervek alapján jött létre a pumpapálya. Az idei közösségi költségvetésben a budakalásziak egy sportudvar kialakítását tűzték ki célul, nem csak saját maguknak, hanem a városvezetésnek is. Ez itt a lenfonó területén lenne igazán ideális megvalósítani, és ennek az első talán inkább egy ilyen étvágygerjesztő üteme az a pumpapálya, ami most itt van mögöttem, és ezen a héten ezt át is fogjuk adni. Jelen pillanatban még nem olyanok az állapotok, kerítést kell építeni még, de ezen a héten, tehát néhány napon belül ez megnyílhat, és a budakalászi gyerekek, felnőttek ezt át is vehetik, itt majd birtokba vehetik ezt a pályát reggeltől napnyugtáig. Kiderült, kinek köszönheti Budakalász a pumpapálya létrejöttét. Néhány szót még érdemes azokra a budakalászi civilekről beszélni, akiknek a jóvoltából ez a pumpapálya ide került. Nagyon lelkes támogatói voltak ennek a sportudvarnak, és ők voltak azok, akik ezt a pumpapályát a Magyar Kerékpáros és Turisztikai Szövetségen keresztül idehozták Budakalászra. Ez szeptember végéig itt lesz ez a pálya, ezért nyilván a város és a Magyar Kerékpáros és Turisztikai Szövetség kötött erről egy megállapodást. De nem is ez a lényeg, az a lényeg, hogy a gyerekek szeptember végéig ezt a pályát, ezt használhatják. Arra a kérdésünkre is választ kaptunk, hogy működtetik majd biztonságosan a pályát. Aki idejön, annak az első feladata az lesz, hogy a három helyen is kifüggesztett házirendet elolvassa, mert az nagyon fontos, hogy ezt a pályát, ezt felügyelet nélkül használhatják azok, akik a házirend szabályainak megfelelnek. Tehát mindenkit arra kérünk, hogy először a házirendet olvassa el, ez természetesen a minden városi kommunikációs felületen is szerepelni fog, de ahhoz, hogy biztonságosan használhassuk és ne történjen semmilyen nem várt esemény, ahhoz a házirendet be kell tartani. Ennek az egyik szabálya az, hogy az 5 főnél ne legyen több kerékpáros, rolleres, görkorcsolyás a pályán, ami egy sajátos technikát igényel, hiszen a pumpapálya nem egy olyan elnevezés, amit mindenki azonnal le tudna fordítani. Érdemes a QR kódokkal kitett oktató filmeket megnézni, itt akár ezt egy telefonon mindenki megteheti, de természetesen otthon is egy asztaligépen. Megtudtuk, mit lehet pontosan csinálni a pumpapályán, hogyan kell használni. Ez egy sajátos technikát igénylő pálya. Itt nem az a lényeg, hogy valaki tekerjen és száguldozzon rajta, hanem a helyzeti energiáját kihasználva, fölle mozgással, pumpálással haladjon a pályán. Biciklivel, rollerrel, görkocsolyával, bármivel, ami gurul. Tehát nagyjából ezek a használati szabályok. Továbbá kiderült, lesz-e kijelölt személy, aki ellenőrzi majd a pálya szabályainak betartását. Nem lesz. Tehát itt mindenki, tehát azt gondoljuk, hogy mindenkiben lehet annyi belátás, hogy igen, aki használja, használja, és aztán egy idő után átadja a helyét másoknak. Tehát ez a
azt gondoljuk, hogy maga a közösségi költségvetés is egy olyan lehetőség a város lakók számára, ami igényel egyfajta tudatosságot, felnőttes hozzáállást. Természetesen ezt a gyerekektől nem lehet elvárni, de azért azt kérjük minden szülőtől, hogy amikor ideengedi a gyerekeit, és természetesen a házi rend ismeretében mindenki rögzíti, hogy neki milyen szabályokat kell itt betartania, akkor igen, ez is egy fontos feladat, hogy miután látom, hogy sokan vagyunk, akkor átadom a helyemet olyanoknak is, akik még nem következtek sorra. Péterfi Gábor elmondta stábunknak, milyen munkák előzték meg a mobil pumpapálya ide szállítását, és milyen módon biztosította a városvezetés azt, hogy az új létesítmény könnyen megközelíthető legyen bárki számára. A Magyar Kerékpáros és Turisztikai Szövetség ajándéka, vagy az általuk felkínált lehetőség az, ami megteremtette a feltételét annak, hogy ez a pálya ide kerüljön. Ez egy mobil pumpapálya, tehát ez egy elemekre szétszedhető, és egy teherautóval szállították ide, és néhány óra alatt össze is rakták. Természetesen előtte ezt a területet, ami itt a Lenfonó park, leendő Lenfonó park egyik állomása lehet, ezt itt rendezni kellett, erre elég sok energiát szánt a város, és természetesen az idejutás lehetőségeit is meg kellett teremtenie. Itt majd körbe fogunk menni és megnézni, hogy a teniszpályák felől hogyan lehet majd most bejutni a Faluház udvarán parkolón keresztül erre a területre. Végül a kabinetvezető elmondta, milyen további lépések következnek a park kialakításával kapcsolatban. Ezt a területet le fogjuk még majd murvázni, mert most jelen pillanatban ennek csak egy része sikerült. Ez az, ami még hátra van, illetve a Csodabogár óvodával való közös kerítés az, ami majd elkészül. Ez az óvoda feladata. A Csodabogár óvodával van még egy közös feladatunk, hogy a közös telekhatáron lévő kerítés elkészüljön. Úgyhogy amikor ez elkészült, akkor az ideiglenes kerítés is eltűnik majd innen. Úgyhogy ez egy szép rendezett környék lesz. Az fontos, hogy a faluházban lévő mosdók, mellékhelységek azok a pályát használók rendelkezésére állnak, és majd szólni kell arról is, hogy a mentáskert piac, amelyik itt van mögöttünk, csütörtökönként is látogatók azok erre fognak közlekedni, tehát itt az egymásra utaltság, az egymásra való figyelemnek azért itt lesz alkalma bőven. A pumpapálya hivatalos megnyitója július 11-én csütörtökön 16 órakor lesz. Az eseményre minden érdeklődőt szeretettel várnak. Tovább tart a hőség. E hét péntek évfélig harmadfokú hőségriasztás van érvényben. A hőmérő higanyszála a 40 fokhoz közelít. Mivel a tartós meleg az egészséges szervezetet is megviseli, ezért fokozott elővigyázatosságra van szükség ezekben a napokban. Aki teheti, tartózkodjon klimatizált helyiségben vagy árnyas helyen. Kerüljük a tűzőnapot, óvjuk bőrünket az erős sugárzástól. Biztosítsuk a fokozott folyadékbevitelt friss víz. Ha útra kelünk, mindig legyen nálunk megfelelő mennyiségű ivóvíz. Gondoljunk az állatokra, kertünk madaraira is, helyezzünk ki itatókat számukra. Gyermekeket, házi kedvenceket ne hagyjunk az autóban árnyékban sem. Amennyiben gyermeket vagy állatot látunk a hőségben zárt autóban, klíma és felügyelet nélkül, azonnal tárcsázzuk a 112-es segélyhívó számot. Strandolás során vízbe menetel előtt hűtsük le magunkat, felhevült testtel ne ugorjunk a vízbe. Kerüljük a szabadtéri tűzgyújtást. Csak az arra kijelölt helyen szabad tüzet gyújtani akkor, ha meggyőződtünk róla, hogy nincs tűzgyújtási tilalom érvényben az adott helyen. Egyedülálló kutyafizioterápiás és gyógytornás kezeléssel várja a mozgásszervi panaszokkal küzdő kutyákat és gazdiaikat Balogh Csilla, az állati jó gyógytorna megálmodója. A sérült ebek mellett fontos, hogy az adott kor meghaladtával az egészséges házi kedvencek is vezetett gyakorlatokat végezzenek, hiszen a problémák megelőzésével meg lehet növelni az életkorukat. A kutya fizioterapeuta számos sikertörténetet tudhat magáénak. Több alkalommal volt szemtanúja, hogy a foglalkozások hatására járásképtelen kutyák
újra négy lábra álltak. Stábunkkal két német dog gyógytornáján jártunk, akik több éve járnak terápiára. Balog Csilla szerettei visszajelzései alapján jött rá, hogy kutyái társaságában érzi a legszabadabbnak magát. A sport már ekkor az élete része volt, hiszen jóga oktatóként tevékenykedett. Így pattant ki a fejéből az ötlet, hogy két szenvedélyét ötvözve kutya fizioterapeuta legyen. Kérdésünkre részletesen elmondta, hogyan képzeljük el ezt a tevékenységet. A kutya fizioterápián belül van a maga a rehabilitáció, amikor bejön egy állat műtét után, vagy műtétre, felkészítésre, tehát megelőzésnek, illetve van a fitness, amikor egészséges kutyák jönnek, vagy esetleg fiatal kutyák, és csak azért, hogy ne legyen semmi problémájuk, vagy pedig hosszú testű tacskók, akiknek ugye tudjuk, hogy nagyon sok probléma lehetőség van a gerincük hosszúsága miatt, ők is megelőzésnek jönnek ide. 2016-ban indította el kutya fizioterápiás foglalkozásait, azóta számos sikertörténetnél volt jelen. Nagyon sok sikersztoriban bővelkedhetek. A meglőtt kutyus, ő egy pomázi kutyus, őt a saját kertjükben meglőtték, és lebénult a két hátsó lábára a négy éves kutyus, és altatni akarták, mert annyira válságos volt az állapota. A lapocka mögött érte a lövedék, és roncsolta a gerincet is, és hozzám körülbelül 4 hónappal később került el, tehát nagyon sok időt is vesztettünk. És ennél a kutyánál úgy kezdtük, hogy éppen csak a lábúja megmozdult, hónapokon keresztül ezzel dolgoztunk, kapta az ingermasszást, meg különböző specifikus kezelési elemeket, és ma már ott tartunk, hogy a kutya bár még kutyakocsival, de már lengedve, a saját testsúlyát hordva, már szalad, és minden lépésre mozog a lába. Úgyhogy ez egy nagyon komoly sikertörténet, 2 éve dolgozom a kutyával, és nem sokára elhagyhatjuk a kutyakocsit is. Csilla elmondta, a gyógytornának csak és kizárólag akkor van hosszú távú hatása, ha a gazdák aktívan részt vesznek a gyógyulási fázisokban. Ez egy abszolút energetikai lelki kapcsolódás mind a kutyával, mind a gazdival. Így azt érzem, hogy egy ilyen energetikai burkot alkotunk mi hárman, és egy nagyon szoros együttműködés alakul ki, és nagyon fontos a kapcsolódásom a gazdival is, illetve hogy a kutya-gazdi nem csak a kapcsolatuk legyen harmonikus, hanem a gazdi is higgyen a gyógyulásában, oda tegye magát hittel, és a figyelmét, energiáit, szeretetét belefektesse a kutya gyógyulásába. Ennek nagyon nagy szerepe van a kutya gyógyulásában szintén. Csilla hangsúlyozta, annak ellenére, hogy külső szemmel a négylábúak stabilnak tűnhetnek, nagyon érzékeny testük felépítése. Sérült és idős kutyák mellett az egészséges ebeknek kis javukra válhat a megelőző torna. Vannak tipikus problémák, amik visszatérő traumák, és én nagyon gyakran találkozom velük, ilyen például az előső kereszteződő szalagszakadás, ami a kutya test felépítéséből következik, hogy a combcsont egy olyan szöget zár be a lábszárcsonttal, hogy ott nagyon könnyen azok a szalagok sérülni tudnak. Tehát nagyon, ezért szeretem, hogyha megelőzésképpen jön egy kutya, vagy kapcsolatba tudok kerülni gazdikkal, mielőtt még a probléma megtörténik, mert fel tudom hívni a figyelmüket olyan problémákra, amik elkerülhetők, hogyha a kutya megfelelő módon van tartva, etetve, nem ugrál kanapéra, nem lépcsőzik, bizonyos játékokat elkerülnek már kiskoruktól, amíg a kutya egészséges addig. Kira és Lukrécia nőstény unokatestvér német dogok, néhány éve járnak fizioterápiára. Az idősebb kutya, Kira, komolyabban veszi a kezelést, míg Luki inkább hangulatfüggő. A idősebb kutyus az körülbelül 8,5 éves, a Luki a fiatalabb, ő 6 éves. Mindkettőjüket már több éve ismerem. Elsősorban, amikor ilyen nyári időszak van, akkor inkább hűvösebb időben megyünk ki velük egy nagyobb túrára, például normafára, de nekik kell egy fizioterápia, itt Csillánál kapják meg a megfelelő tornát,
és a mai nap is erre érkeztünk. Kira úgy került hozzám 3 évvel ezelőtt, hogy egy nagyon súlyos lépműtéte volt, ki kellett venni a lépét, és mivel a műtét közben leállt a szíve, ezért nagyon gyorsan vissza kellett zárni a hasfalat. És a gyors zárás miatt egy sérv alakultott ki. És ezért küldte az orvos gyógytornára, hogy valahogy erősítsük meg a hasfalat, hogy visszahúzódjon a sérv, és már egy sérvkötővel érkezett meg. Elkezdtük a gyógytornát, és körülbelül 3 hónap alatt elérkeztünk oda, hogy elhagyhattuk a sérvkötő használatát, és a kutya jobb állapotba került, mint fiatal korában, annyira megerősödött. Heti 3-szor jártak akkoriban, és még otthon is tornázott velük a gazdi. 1 évvel ezelőtt Kira életveszélyes állapotba került, gyomorcsavarral diagnosztizálták. Sikeres műtétje után gyorsan regenerálódott, ma már a németdogok felső korában van. A másik kutyus pedig Lukrécia, ő neki pedig csípődiszpláziája van. Enyhe csípődiszpláziája van, neki a csípő körüli tartóképleteket erősítjük meg, és nagyon szépen szinten tartjuk. A főnök azt inkább a Kirára mondanám, az idősebbre, de inkább nem mondom, hogy főnök, inkább az, hogy védi az embert. A Lukrécia játékosabb, ő szabadabb, de mind a ketten nagyon szelidek, barátságosak, kíváncsiak, egyáltalán nem agresszívek, kutyákkal is nagyon barátságosak, oda mennek, és az emberhez is inkább oda mennek ismerkedni, és imádják a simogatást minden nap 24 órában. A kutya fizioterapeuta kifejtette, vannak fajta specifikus problémák, így például sok francia buldog és tacskó 4 lábú páciens érkezik hozzá. A buldogok deformált csigolyákkal születnek, míg a tacskók esetében a hosszú gerinc okozhat problémákat. Az állati jó gyógytorna indulásakor Balogh Csilla szakmája úttörőnek számított. Ma már egyre gyakoribb, hogy a páciensek állatorvosok javaslatára érkeznek a terápiára. A kánikulai időjárással menetrendszerűen megérkezett a DMRV víztakarékosságra intő felhívása. Még nincs vízhiány, de hogy ne is legyen, a fogyasztás csökkentését kérik a lakosságtól. Budakalász és 14 további Pilisdunakanyari település lakosait a vezetékes ivóvíz takarékos használatára szólította fel a Dunamenti Regionális Vízmű ZRT. Jelezték, az ivóvízkutak már most maximális kapacitással működnek. Mivel az előrejelzések szerint az elkövetkező napokban nem várható csapadék, arra kérik a lakosságot, hogy vezetékes vízzel ne locsoljanak és ne töltsenek fel kerti medencéket. A takarékosságra azért van szükség, hogy elkerülhessük a szigorúbb korlátozásokat. A magasabban fekvő települések és település részek lakóinak csak így tudják garantálni, hogy megfelelő mennyiségű vezetékes víz álljon rendelkezésre. Végül a várható időjárásról. Szerdán folytatódik a hőség. A túlnyomóan napos időben 33-39 fokra számíthatunk. Délután helyenként a Dunántúlon alakulhatnak ki záporok, zivatarok. Az északkeleti-keleti, majd délkeleti szél főként az északi tájakon lehet élénk. Adásunk végén következzenek még egyszer legfontosabb híreink röviden. Mobil pumpapálya épült a Lenfonó területén, melyet bringások, rolleresek, gördeszkások és görkorisok használhatnak. A hivatalos átadóra július 11-én, csütörtökön délután 4 órakor kerül sor. Egyedülálló kutyafizioterápiás és gyógytornás kezeléssel várja a mozgásszervi panaszokkal küzdő kutyákat és gazdijaikat Balogh Csilla, az állati jó gyógytorna megálmodója. Tovább tart a hőség. E hét péntek éjfélig 3. fokú hőségriasztás van érvényben, ezért fokozott elővigyázatosságra van szükség ezekben a napokban.
Ez volt mai hírmagazinunk, a Buda Kalász ma. Friss hírekkel legközelebb holnap este 7 órakor jelentkezünk. Ne kapcsoljanak el, nézzék továbbra is a TV Buda Kalászt, mert hamarosan kezdődik Félidő című magazinműsorunk, melyben a Lupa Beach-en rendezett Budapest Kupa strandkézilabda bajnokságról számolunk be. Folyamatosan friss hírekkel, információkkal várjuk Önöket weboldalunkon, a szentendre.media.hu/TV Buda Kalászon. Megtalálhatók vagyunk a közösségi oldalakon, csatlakozzanak hozzánk ott is. Iratkozzanak fel YouTube csatornánkra. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!